Ábel gazol. Azt a biget is. Azt a nagyot is. Jó van, ezt már. Milyen, nehogy oda tedd azt. Farok. Na így már nem esel bele. Most veszem folyamatosan. Jó, bukszákkal láthatárni. Ott. Fasza volt. Ez előrét. Ez a kiapítottam. Hájas. Láttad így? Dika csengi! Mit csinálsz? Látod, mit csináltam? Hátra szaltó volt? Csináld már meg semmi. Ez rendes lábra. Aha, szinte jó. Csináld meg gingin. Figyeld! De egy próbáld meg. De lejön, de tudod mit láttam? Olyan oldalát láttam, hogy így van előtt. Figyeld! Ábel, figyeld! Figyeld! De nem baj. Próbáld már meg. És tökre lábra esett. Nagyon durva. Hát csináljuk mi is? No, várj. Nem, tök jó. Figyeld. Bele abba. Hol a másik? Ott van lelapítva. Oh! Terpezbe voltál! Ez kemény volt. Eltörtél a szombod? Ó, jó. Fáj csengi. De gondoltam. Jesse, arról voltál az ábele izét oldalra. Honnan? Annyi lesz. Ja. Na te jössz.